Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál. Főleg azoknak lesz talán hasznos információ, akik nem tudnak a másikról semmit, vagy legalábbis nem túl gyakran beszélnek, úgyhogy megnézzük, hogy mi a helyzet jelenleg ezzel a szeretett személlyel. Mi az, amivel tölti az idejét. Hát, bizonytalankodik, így egy szóval. Bizonytalankodik azzal, hogy melyik vágyára helyezze a fókuszt, mire vágyjon jobban. A fizikai vágyának engedjen, vagy annak a józan észen alapuló vágyakozásnak, hogy ő kényelmet, stabilitást, nyugalmat találjon az életben, és ez a bizonytalanság, ez az, ami őt most pillanatnyilag úgy látom, hogy nagyon erősen foglalkoztatja. Na, még megkérdezzük itt, hogy mi ez a vágy. Itt. Az előbb, ahogy kifejeztem, hogy mardosa a vágy, ez nem véletlen volt, úgy látszik, mert tényleg ezt mutatják a lapok, hogy nagyon szenved ettől, tehát ez nem csak egyszerűen csak olyan elsóhajtjuk, hogy jaj, de szeretnék ezt vagy azt, hanem ez egy nagyon mély belső vágyakozás, mind a két irányba. Én azt érzékelem, hogy itt ő neki ez egy nagyon komoly dilemma, hogy mit válasszon. Tulajdonképpen a vágyainak a rangsorolásáról van szó, hogy melyik a fontosabb a számára. Na most ilyen esetben, azt a tapasztalatomat tudom megosztani veletek, hogy olyan esetben, amikor rangsorolni kell azt, hogy vagy dönteni kell azt, hogy melyik vágyam teljesüljön, akkor az egyik, az mindig olyan, hogy azt sehogy máshogy nem tudom megkapni. A másik az olyan, hogy meg tudom kapni, de nem lesz olyan jó, mint hogyha csak azt választanám. Viszont az a második lehetőség, az magában foglalja azt is, hogyha azt választom, fordítva, tehát hogyha azt választom, amelyiket másképp nem tudom megkapni, akkor magában foglalja ez annak a lehetőségét, hogy egyébként a másikat is megkaphatom, csak nem biztos, hogy most látom ennek a lehetőségét, most látom a realitását, és ilyenkor ez a nehezebbik döntés mondjuk, és ilyenkor szoktak az égiek közbelépni, és ezt hozom összefüggésbe azzal, hogy a látszólag nehezebb út az szokott bennünket a cél felé röpíteni, és nem ilyen kinkeserves ványszorgásra kényszeríteni. Na most megnézzük még itt ezt az utazást, hogy ez mit jelent itt az utazás. Úgy látom, hogy nem beszél ezekről. Úgy általában véve az látszik, hogy itt nem nagyon beszél semmiről sem. Tele van félelemmel annak a következményétől, hogy ha ő hátrahagy dolgokat, akkor annak milyen következményei lesznek, félelem és elutasítástól, és az akadályok, ami a szívének kedves személlyel kapcsolatban vannak, ezek a félelmek uralják le általában, és emiatt van az, hogy ő neki most a gondolatai fókuszában, vagy az élete fókuszában, inkább így mondom, ezeken való rágódás van most. Tehát ő most nagyon-nagyon rágódik azon, hogy melyik ujját harapja meg, melyiket válassza, mert mindegyik fáj valamilyen szinten. Na, de megnézzük, hogy akkor ez a gondolattal kapcsolatosan, a gondolataival kapcsolatosan, ez mennyire kapcsolódik hozzád. Úgyhogy a kérdés most itt, hogy
az, hogy ez a szeretett kedves a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak, mit gondol róla, vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett kedvesnek a nézővel kapcsolatban. Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban. Szeretne veled találkozni, szeretné ezt a találkozást ilyen felfűtött, tüzes hangulatban eltölteni, és nem csak testi értelemben, hanem itt ő nagyon szeretne veled, hát mondjuk így, hogy lelkileg is kapcsolódni. De megnézzük, hogy mit jelent itt ez a betegség, ez miért van itt. Lehet az, hogy ő gyermekkora óta kishitűségben van, tehát hogy kishitű magával szemben, hogy nem biztos az, hogy te örülnél ennek a közeledésnek. Nem biztos az abban sem, hogy mondjuk ez a távolság, vagy ami most köztetek van, ez egyáltalán legyőzhető, hiszen, mint mondtam, ő úgy látom, hogy olyan gyermekkori sérüléseket cipel magával, amit megtapasztalt, amin jó lenne keresztül lépni. Valószínűleg itt az előbb ez a döntési kényszer is ehhez kapcsolódik, hogy neki egyik ilyen megoldandó feladata az lenne, hogy megtanuljon dönteni, illetve hogy nem csak az, hogy megtanuljon dönteni, mert az még a könnyebbik oldala, hanem hogy viseljük a döntésünk felelősségét. És például, ha döntünk valamit, akkor ha annak nem lesz jó következménye, akkor se mutogassunk másra, hanem ismerjük el, hogy én döntöttem és vállaltam a kockázatot. Na, ez a probléma, hogy manapság ez nagyon-nagyon nehéz feladat, és ezt, ha most ilyen nagyon szubjektívnek gondoljátok, akkor nézzük meg például azt, hogy a mai Magyarország horoszkópjának pontosan az aszcendensén rajta van a Szaturnusz, ami ugyanezt jelenti, hogy az lenne a legnagyobb feladatunk, hogy megtanuljuk, és mindenkinek, aki itt a Kárpát-medencében él, az lenne a legnagyobb feladatunk, hogy felelősséget vállaljunk, és ilyen módon vállaljuk a felelősséget, hogy hozunk egy döntést, és annak minden következményét, minden ódiumát elviseljük, elfogadjuk, még akkor is, ha nem tetszik, hanem tudjuk, hogy hát ezt most benéztem, de majd a következőt, akkor majd ott jobb lesz, és kész. És akkor ez ösztökéljen arra bennünket, hogy legközelebb óvatosabbak leszünk, és nem arra, hogy legközelebb majd nem döntök. Nem, ez így őnála ilyesmik, és azért mondom ezt el, mert hogy őnála ez nagyon élesen érződik. És veled kapcsolatosan, meg különösen, hogy lenne, de ott van ez a mélyről hozott, gyökerekből hozott probléma, amit neki le kellene győzni. És ehhez, ez így összeadódik minden. Na nézzük ezt a látogatást. Hát itt ott nagyon-nagyon boldog lenne, hogyha összejönne ez a látogatás, nagyon boldog lenne, hogyha ezt ő úgy meg tudná élni, ahogyan elképzeli, mert a gondolataiban láthatóan ő ezt sokszor elképzeli, sokszor fantáziál akár róla, hogy mit csinálna, vagy mit csinálnátok, ha találkoznátok. Minden esetre azt gondolom, hogy itt egyenlőre nagyon erős benne ez a múltból hozott megoldandó lecke tulajdonképpen.
És akkor itt megint emlékeztetlek benneteket arra, hogy én általában úgy csinálom, hogy nem kifejezetten az a lényege, hogy megjósoljuk, hogy mi fog történni, hanem az, hogy meglássuk a különböző élethelyzetekből, hogy ott milyen lehetséges életfeladatok bújnak meg a számunkra, és az ő számára is, és a mi számunkra is. Én ezzel igyekszem segíteni mindenkinek, hogy rámutatok a különböző életfeladatokra, különböző életszituációkon keresztül. Na nézzük akkor, hogy itt mit érez ez a személy a néző iránt, ez a kérdés, hogy mit érez ő a néző iránt, mit érez ő a néző iránt, milyen érzések vannak benne. Ez olyan, ez a két lap olyan, mintha ő úgy gondolná, úgy érezné, hogy ez egy isteni döntés, az, hogy ti valamilyen kapcsolatba kerültetek. Viszont néha megkérdőjelezzük azt, hogy jól döntöttek-e bizonyos esetekben, és itt is ezt látom, hogy ő azt érzi, hogy a kettőtök kapcsolódása ez egy magasabb rendű döntés, de megkérdőjelezi, hogy de tényleg jól gondoltátok? Vagy tényleg így gondoltátok ott fönt égiek? Szóval, hogy ez így tényleg így kellene lenni? Azt hiszem, hogy ilyen már sok mindenki, vagy ilyen már sok mindenki megélt, hogy így megkérdőjelezzük, és akkor ilyenkor mindig az a válasz rá, hogy igen, ők jól meggondolták, csak mi vagyunk még ismeret hiánybírban, és nem tudjuk, hogy mi a célja ennek, mert hogy rengeteg akadály van a kettőtök kapcsolatában, ő legalábbis így éli meg, úgyhogy meg is kérdezzük, hogy ezek milyen akadályok. Milyen akadályok ezek, amelyek a kettőtök kapcsolatában van. Bizony van, akinél ez tulajdonképpen 3-as kapcsolatról szól, tehát hogy neki van meglévő kapcsolata, ami nem egy örömteli kapcsolódás, ahol ő társas magányt él meg, ahol ő tulajdonképpen a munkájába menekül, munkaterápiával éli túl ezt az egészet, illetve az is lehet, hogyha nincs ilyen kapcsolata, tehát nem 3-as kapcsolatról van szó, hanem akkor volt korábban olyan kapcsolata, ami őt akadályozza abban, hogy ahogyan az előbb is mondtam, hogy ő objektíven tudja ezt a kettőtök kapcsolatát szemlélni, és ne vetítse rá erre a kapcsolatra az ő korábbi megéléseit. Na, ehhez már viszont nagyon fejlett, vagy sok fejlődésre van szükség mindenkire, akinek már volt ilyen félresiklott kapcsolódása, ott biztos, hogy vannak ilyen fájdalmak, ilyen sérülések, és ott nagyon fontos az, hogy ezeket félre tudjuk tenni egy új kapcsolatnál. Nem azt mondom, hogy hebehúrgya módon kell beleugrani a következő kapcsolatba, csak figyelni kell magunkra, hogy ne vetítsük rá, hogy erre a másikra is, illetve legyen bennünk kellő óvatosság. Na itt most megnézzük még a veszteséget, mert itt nagyon azt érzem, amiről most eddig beszéltem, hogy mi ez a veszteség. Ugye itt ki a tagadályként, hogy esetleg van kapcsolata, vagy volt rosszul sikerült kapcsolata, és itt a veszteségnél pedig azt éli meg, hogy neki ebből dönteni kellene, neki ebből esetleg ki kellene lépni, vagy neki ezzel kapcsolatosan módosítani kellene a hozzáállását, és amikor ez problémát jelent, inkább így mondom, akkor bizony ott az egónk az, aki nagyon erősen védelmezi a saját elgondolását, mert hát azt már
gyerekkorom óta tudom, és azon nem lehet változtatni, na de ez az egónak a minősége, és elmondom nektek, hogy a következő 7 évben, szombaton azt hiszem, belép az ikrekbe az Uranus, és a következő 7 évben az lesz a legnagyobb feladatunk, hogy megtanuljunk alkalmazkodni a szinte naponta változó körülményekhez, és ilyen fejkapkodós időszak jön minden szempontból, kommunikációban is, minden téren, amit a Merkur képvisel, illetve az ikrek, ez gondolatok, oktatás, közlekedés, minden ilyen területen, úgyhogy hát nem mondom, hogy izgalmas lesz, mert sokkal inkább tartok én a negatív hatásoktól, de ezzel tudjuk kivédeni, hogyha nem mereven állunk és úgy ellenállni akarunk, mint ahogy ő itt ellen szeretne állni ennek a változásnak. Én azt hiszem, hogy itt már ennek az energiája mutatkozik, hogy ő hogy próbál ellenállni, olyan, mint a szélben, tudjátok, ellentartunk, amikor olyan nagy szélben megyünk valahová, hát ő is így tart ellen, és van, amikor jó lenne fölülni az áramlatra és menni vele. Hát ezek az érzések, ezt mondjuk nem biztos, hogy úgy gondoljátok, hogy ez egy kellemes érzés, pedig hát az előbb már láttuk, hogy azért nagyon-nagyon sok van itt a háttérben, de megnézzük, hogy hogyan alakul akkor a következő néhány nap, egy hét, ennek a szeretett személynek a néző irányába, hogyan alakul, mire számíthat a néző, ettől a szeretett személytől. Úgy látom, hogy megmarad benne ez a bizonytalanság, a találkozásokra vonatkozóan, hogy mit kezdjen. Ugye, amit az elején láttunk, hogy ő döntésképtelen volt ott, hogy melyiket válassza, két út van előttem, melyiken induljak, ugye így mondta a népdal is, és ő neki bizony ez a két út ott lesz továbbra is. Nézzük még a találkozást, a látogatásra kérek, hogy arról mit tudhatunk, meg lesz-e itt. Hát itt megjött a gyors válasz, hogy tulajdonképpen az ő félelmei miatt valószínűleg nem lesznek találkozások, legalábbis tömegesen valószínűsítem, hogy nem. A bíróra is kérek. Itt a döntésnek a halogatása mutatkozik meg továbbra is. Nem gondolom, hogy itt a jelenlegét, amit itt az előbb részleteztem, ahhoz képest ilyen őrült nagy változás következne be, inkább annak a folyamatossága marad meg a következő néhány napban, de 2-3 naponta szoktam ezt megnézni, úgyhogy majd talán a következő ilyen nézés során már ott mást látunk, úgyhogy ebben a kapcsolatban még mindig a bizonytalanság, el kell dönteni, de a felelősségvállalás fontossága itt nagyon-nagyon megmutatkozik. Hát onnan is inkább, mert hogy olyan energiák vannak most, ahol nagyon fontos, hogy beleálljunk és elkezdjünk dolgokat, de ne csak elkezdjük, hanem csináljuk is végig. Az elkezdést az segítik, tehát, hogy itt a döntést jön a segítség, el kell fogadnunk alapvetően, hogyha ilyen belső késztetéseket érzünk, akkor azt el kell fogadni, és utána pedig kitartás kell hozzá, türelem és folyamatos munka. Ez látszik most itt a szeretett személlyel kapcsolatosan. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek, és remélem, hogy ma is találtatok benne valami hasznosat, ami nektek magyarázatot adott bármilyen dologra. Köszönöm, ha ezt valamilyen módon jelzitek felém,
bár akár kommenttel, akár lájkkal, vagy feliratkozással, ha még nem vagytok feliratkozva, és ne felejtsétek el, hogy a tagsággal is tudjátok a csatornát támogatni, meg azt, hogy ezeket a videókat hozzam újra és újra. Leírásban megtaláljátok azokat hogy a csatornához való csatlakozást lehetőségét, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!